Semmelweis Orvostudományi Egyetem számomra egy márka. Több is, mint egy márka, hiszen a fiatalságom egyik legszebb periódusát budapesti Semmelweis Orvostudományi Egyetemen töltöttem el, egészen a diplomaosztásig, sőt utána is, hiszen az egyes számú sebészeti klinika az a Budapesti Orvostudományi Egyetemé volt először, és aztán rögtön a Semmelweis Orvostudományi Egyetemé lett, és ott is eltöltöttem 17 évet. Gyerekkoromban elhatároztam, hogy orvos leszek, azt mondtam magamnál, és azt a célt tűztem ki, hogy elvégzem az Orvostudományi Egyetemet, és sebészetből valahol egy osztályvezető főorvos leszek, és ha közbe sikerül, egy-két olimpiai bajnokságot is megszerzek. Nagyon sokszor nem adatik meg az embernek, hogy olimpiai érmet vegyen át. Nem adatik meg azt, hogy az első helyet vehesse át. Nekem bizonyos tekintetben mázlim volt, hiszen volt még 2 olyan olimpiám, ahol ugyanúgy gólkülönbséggel jutottunk a második helyre, illetve a harmadik helyre. Az nagy érzés. Az első hely, az kifogástalan. Nem lehet elmondani, hogy mit érez az ember olyankor, amikor megkapja, a nyakába akasztja, vidám, felszabadult, és a legmaghatóbb abban a pillanatban mindig az, mikor fölállsz, és a himnuszt eljátsszák. Mindig van egy, úgy szoktam mondani, hogy mikor ezt megkérdezik, hogy milyen érzés, hogy van egy gombóc, amit le kéne nyelni. Nem megy. És ez egy fura. Most is. Én úgy érzem, hogy egy picit szerencsés is vagyok, mert még az egyetemi évek alatt ismerkedtem meg későbbi feleségemmel, akitől nagyon sokat kaptam, azáltal, hogy nem csak az inspirált, hanem egy kicsit gyötört is. Hogyha már a vízbe ezt csinálod, akkor csináld az egyetemen is ezt, és így tovább, és így tovább. Hogy mi jellemezte? Egy magatanulás, hiszen az ember bekerült egy csoportba, egy felkészítő csoportba, ami hál' Istennek, ami majdnem, hogy azt tudom mondani, egy válogatott csoport volt, a G1, és ezt követően ugyanebben az időszakban a Budapesti Orvostudományi Egyetem vízilabda csapatába is, OSC vízilabda csapatába is bekerültünk, sőt, mondhatom nyugodtan, hogy egyik húzó embere lettem. Az akkori országos bajnokság második osztályából a csapat felkerült az első osztályba, majd 1-2 év után megerősödve, megizmosodva, további doktorokkal és egyetemistákkal 7 alkalommal magyar bajnokságot tudott nyerni. Ez a kapcsolat, ez fantasztikus, és hát felejthetetlen. Hát természetesen minden olyan dolog, ami a sebészethez vezetett, az nekem profi volt, azt szerettem, és azért is tudtam megcsinálni. Amikor vizsgaidőszak van, az mindig egy kemény megpróbáltatás volt, mert akkor amellett, hogy az ember sportot, amellett keményen tanulni is kellett. Egyik legemlékezetesebb vizsgám biokémia volt, és akkor, ha jól emlékszem, Guva nevezetű másodprofesszor jött az egyetemre, és én voltam az utolsó, aki nála vizsgázott. Remek küzdelem volt, hogy azt tudjam mondani, mert gyakorlatilag egy órán keresztül nyúzott engem, illetve ezáltal saját magát is, hogy meggyőződjön arra, hogy ennek a sportolónak lehet egy közepest adni. De benne volt, hogy a drukkerek, akik kínáltak, hogy na mi van az Andrissal, azok azt mondták, hogy kétszer is benéztek, hogy nincs valami baj. De hát hál' Istennek nem volt, ez múlt a professzoron is. A sport azért adott annyi kitartást, hogy bármi történt is, a mérkőzésnek akkor van vége, a játékvezető lefújja a meccset. És ez az életre is vonatkozik mindenféle tekintetben. Bármikor, amikor a 26-ba beléptem, az egy kicsit megdobogtatja az ember szívét, és egy csomó olyan emlék tolul föl az emberbe, ami hát ebben
megközelítőleg 20 évbe beletartozott, sőt utána is, miután a szakmámban, az egyetemmel kapcsolatban állandó együttműködésben voltunk. Kihelyeztek ide a belépésre egy márványtáblát, ami egyik oldalon a mi fantasztikus tudósaink, a másik oldalon meg hát megfelelő olimpiai bajnokaink neve szerepelt. Úgyhogy az egyetem az nekem mindig egy szívdobogtató lépés. Aki megkapta a lehetőséget és élt vele, azt nagyon megtámogatta a Szemülveszi Egyetem. Támogatólag hatott, amikor felkerültem Budapestre, mint egy vidéki srác, és kicsit alányult az embernek ahhoz, hogy megtalálja a helyét a fővárosba, amellett, hogy már akkor élsportoló volt. A lehetőségét megadta annak, hogy amikor befejezted a sportot és elindultál, lehet egy olyan lépésed, aminek a végigfutásánál, irányításánál karriert csinálhatsz a polgári életedbe is. Ez egy nagyon nagy dolog. Aki ebbe belefogott, és ezt mutatta a többi élsportol és az OSZ-sek között, mindig elért valamilyen karriert. Legyen egyetemi állásba került, kiment főorvosnak, főorvosi állásba került. Élni kell vele, mindenféle lehetőséggel élni kell, és még egy dolog van, se saját magával, se a környezetével ne éljen vissza, mert az nem megy előre. Az egyetemi évek, a kezdő évek az élet egyik legszebb periódusa volt. Használják ki. Egyet ne felejtsenek el, hogy legyen valami céljuk, ne csak benne az életbe, és azt mondják, hogy na, itt előttem az élet, kebelezzük be, hanem legyen a cél, hogy mit szeretnék ebből csinálni. Akár tudományos részen, akár a klinikai részen, ha már orvosegyetemre mentem, végezzem el, hogy azt csináljam, amit szeretek, mert akkor abból, a foglalkozásodból hobbi is lesz. És ha a hobbid ugyanaz, mint a foglalkozásod, az egy boldogság.